Keszthely mellett a Balaton partján működik a Fenék-pusztai madárgyűrűző állomás. Minden 10. Magyarországon meggyűrűzött madár lábára itt kerül azonosító karika. A gyűrűzés célja a madárvonulás tudományos vizsgálata. Menjél ki, kifelé. Egy nádi rigó, meg van gyűrűzve, de azért kiviszem. Szerintem mai nap gyűrűzzük. Többiek is lássák. Hasonlít a foltos nádiposzátához. Ez a feketésű feje, meg hát az egész madár ilyen azért más, ő meg az északi oldaláról ment bele. Úgy nagyon szép kis madár. És nem is megy el addig, mint a foltos nádiposzáta, mert kicsi a szárnya. Ő ennyi idő alatt is bele tud keveredni. Minket is látott meg, azért mind ez az általános, hogy próbál ugye megszabadulni egyből. Hát azért elég könnyen kijött. Nagyon szép szerintem. Zotty, meggyűrűzésre. Ők nem szoktak olyan soványak lenni. Kihoztuk a hálóból a madarakat, mondom óránként van madárszedés, belerakjuk egy ilyen kis tacskóba, hogy ne legyenek akkora stresszbe ezek a szegény kis madarak. Például hát ő egy ilyen viszonylag közepes méretű madár itt, amit mi fogunk, nem a leggyakoribb, amit mi itt fogunk, most éppen olyat nem hoztam ki. Ez egy nádiposzáta, csak éppen a magyar neve az, hogy nádi rigó. Aj, de nagy hangos van. Igen, ekkora kis madárnak ekkora hangja. Gyűrűzés pedig annyi, mindjárt egy pillanat. Gyűrűzés meg annyi, hogy így fogom és rárakom a madár lábára a gyűrűt, utána meg így összeszorítom. Persze nem, egy ilyen kör alakot képzelek vele, és akkor ezt bele se tud akadni, ugye jár így a madár lábát. Ugye nem szorul rá, tehát nem az a cél, hogy bármilyen szinten megsértsük beírjuk az adatait, tehát nem az a lényeg, hogy ugye megfogom, meggyűrűzöm, azt elengedem. Akkor ennek nem sok értelme lenne, mert főleg ugye a 20 000 madár adatát azért elég nehéz lenne fejbe tartani. Hát nekem még fizet is nem előre. Amiért itt fújkodom, az pedig azért van, hogy megnézzem, hogy milyen a madárnak a kondíciója. Magyarul megnézzük, hogy milyen dagat, milyen izmos vagy milyen zsíros. És ha így megfogjuk a madár hasánat tollat, olyan vékony a bőre, hogy átlátszik, azért fújkodom. Jaj, ott van. Hát neki semmi zsírja nincs, mert a zsíros sárga. Ugye neki abszolút nincsen zsírja. Izma az 2-es, meg egy ilyen vedlést nézünk azt, hogy mennyibe vedli a nevező tollait. Utána meg van egy szárnymérés. Ugye ő rovarokkal táplálkozik, azért kell neki ugye elmenni. Ez ilyen tipikus rovarevőcsőr, mert ugye egy elég, mondom, egy közepes testű madár, amit itt szoktunk fogni. Általában ilyen, ennek a harmada, akkora madarakat szoktunk fogni, ezzel a hálóval, meg amit maximum meg lehet fogni, az inkább ilyen rigó, ilyen fekete rigó, balkáni gerle nagyság. Hát őnek igazából már mennie kell, vagy mennie kéne, hát ezzel a zsírral nem fog sokáig menni. Ha nekik le kéne menni Közép-Afrikáig, foltos cserregő nádiposzáta, hát nem árulok el vele nagy titkot, hogy a tegnapi fogásból talán egynek van esélye, hogy egyáltalán elhagyja a Kárpát-medencét. Szándékosan nem adtam körbe a legkisebb gyűrűt. Ez a legkisebb gyűrű, megnézheted, ha le is tudod olvasni,
jó szemnek kell lenni, egy Budapest felirat van rajta, meg egy gyűrűszám. A gyűrűszám olyan, mint gépkocsiknál a rendszám. Ez egy új úgynevezett színes gyűrű. Ennek a lényege az, hogy a hattyúk se nagyon szeretik, hogyha a megfogás után még egyszer visszafogjuk őket, csak leolvassuk a gyűrűket. Ezt 150 méterről le lehet olvasni. Hattyúnak a nyakára is szoktak rakni gyűrűt, de hát ugye az jó, tehát az jóval nagyobb. Azt meg egy durván olyan 300 méterről, mint ide a hátsó fák le lehet olvasni. Legkisebb madarat képzeld el, például fecskékre is olyat rakunk, mert életének legnagyobb részét levegőbe tölti a fecske, és fejletlen a lába. Egy rovarevő csőre van, ilyen hosszú, hegyes. Csak rovarokat eszik, azért kell neki Afrikába elmenni. Kap egy gyűrűt, ekkora az egész gyűrű, ez a madár súlyának 1%-os ez. Mi a bal lábára rakjuk, és ide rárakom a madár lábára, megsérteni nem fogom, sőt még megfogom egy ilyen gyűrű fogóval, jól meg is szorítottam. Fogom ezt a kis füzetet, fölírom a madár adatait, egy az, hogy milyen faj, és ez egy fiatal madár, amit onnan tudok, hogy az evező tollainak a vége épp, és itt pöttyös a mellennek a madárnak, hát pöttyös. Utána meg van egy ilyen kondícióvizsgálat, ami abból áll, hogy megnézzük, hogy milyen dagi vagy milyen izmos ez a madár. És kékvércsérő madárgyűrűzés alapján azt tudtuk, hogy lemegy Görögország, utána átmegy Földközi tenger, úgy mondtuk, hogy átesik Földközi tenger déli part, tehát Észak-Afrikába, utána meg még tovább megy és valahol a szavannákon tele. Ezzel szemben azt csinálták a kékvércsék, az összes jeladós kékvércsé érdekes volt, fogta magát, elment keletre, és a Fekete-tenger északi partvidékénél ott fölkajálta magát, és onnan lement Görögországba. És ott pár napot időzött, és akkor átrepülte a Földközi tengert, és utána megállás nélkül átrepülték a Szaharát is. A Szahara az 3000 pár száz kilométer. Akkor megálltak tényleg csak pár napra az északi szavannákon, és ők is Kalahári sivatag északi felé telnek. A madárgyűrűző állomás mellett madárkórház is működik. Itt szakemberek segítenek a megsérült állatokat. Ápolnak itt villanyvezetékbe gabajodott, áramütött, féllábú gólyát, elgázolt bagyot, orvadászok által megölt solymot, de a mérgezés is gyakori. A sérült állatok számára az első pár nap a legveszélyesebb. A legtöbb beteg madarat csak akkor lehet már megfogni, amikor már nagyon legyengülnek. Ennek ellenére a páciensek több mint felét pár nap vagy pár hét után szabadon lehet engedni. Az ápolási folyamat során az állatok hozzászoknak az emberi törődéshez, ezért a kezelés vége a repatriálás, azaz a természetbe való visszaszoktatás.